csak anyára nézi. Baba. Csuki! Csuki! Csücs le! Csücs! Várjál, csak így. Nézd csak a tükröt, nézd csak. Nézzed. Ott a baba. Mit akarsz itt? Így, Csuki! Mit dolgozol? Mi van ott? A szélit keresi. Várjál csak. Ide tesszük a könyvet is, olvass-e. Olvass-e. A Bifrost az a kiolvasztás, igaz? Nézhetem a receptet. Tudja a lábával dirigálni a dolgokat. Csuki! És elmondanám, hogy csipogtatta valamelyik játék, valamelyik könyvben a figurát. Igen? De a szőnyegbe is van csipogó. Tudom, de könyv volt az. Ja, ez lehet, hogy ott volt. Csuki! Gyere csak ide, fordulj fel. Csuki! Nézd ide! Nézd Ide csak. nézd, török méz! Ide nézd, török méz! Mit találtál, krumplior? Ugye, ez gurgul. A csókos epertorta. Tényleg azzal az eperrel, az csak úgy. Meg a mangót is el kell készíteni. Epret ezt Csukinak el lehetne készíteni. Csukinak? Hát vagy akármit lehet belőle csinálni, csak Neki is persze. aztán lefagyasztani szépen kis kockotartó. És lehet neki epret, hogy ilyen apró magvas. De Én kiszedtem belőle a múltkor. A magot leszűrtem, átnyomtam szépen. Meg az